Mert mit mondjak, ezzel meg kell halni, nem? Ilyen pillanatok érdemes élni. Megfigyeld. Azt figyeld, kis köcsög. Azt figyeld, bazd meg. A kurva anyád. Milyen mély? Ó, ott repül a köpetem, bazd meg. Ez baromi szép basszus kis. Ez a pozícióm kicsit veszélyes, de hát mindenért meg kell szenvedni. Gyönyörűséges. Marha jó lenne oda lemászni. Kicsit veszélyes. Kusszunk vissza inkább. Szerintem kusszunk vissza.